Sziasztok! Sziasztok! Itt vagyunk. Most velünk tart ebben a videóban Smodos is, azaz Dominik. Markus is itt van, csak ő nem mer megszólalni. Sziasztok! Nos, először is visszatérünk a gameplay egyes részlethez, a C1.6. Nos, ma kaptam Bad Boyért elvileg egy Destroyt. Utána kaptam még egyet, mert off voltam a Destroyt. Off voltam a hacket. Azért. És ezt itt mindenki meg tudja mondani. Hát Markus meg tudja. Valaki tirogat neki. Ja. Azért, mert off voltam a hacket, azért. Hallasz most, Dominik? Ja. Nem vagyok ügyes. Jó. Markus, te hallasz? Most igen. Jó, akkor térjünk rá a Teamcraftra. Kinek mi a véleménye? Hát én nem tudom, nem játszottam. Elküldjem neked a Teamcraftot, kipróbáljuk. Hát nem tudom. Hát gyerekek, nekem nem sikerült berakni azt kinek... Vagy várjatok? Nem, azt majd külön videóban fogom megcsinálni. Most szépen lájkoljátok sokan. A másik kommentben már leírtam, a másik videó alá. Ez náluk tök mindegy. Nos, de akkor Smodos, neked mi a véleményed a Teamcraft 3 csillagból? Mondj benne, mondjál bele rossz dolgokat, jó dolgokat. Mi benne a jó, mi benne a rossz? Na, kezdjük akkor. Semmi. Nincs rossz benne. A jó meg, hogy... nem tudom. Markus, még nem a gondom. Hogy nincs fent sose admin. Egy szerveren se. Ja. Legalább... Moderátor. Ritkán. Hát moderátorok szoktak fent lenni, láttam már. Van fent mindenható, félisten. Ilyen rangos gyerekek mindig. Meg admin szokott fent lenni, de ilyen tulaj nem. Ezek sose. 2 admin szokott fent lenni, a Cyber. Meg a Cody. Azt azt mondani. Ja, meg a Patrik. Ja. Ugye itt már volt nekünk egy... hogy belaggoltam. Markus, eléggé csendes vagy. Azért, mert valamikor nem hallak. Mint például most. Igen. Smodos. Most Igen. meg a Teamcraftban még ez a nagy hülyeség. Szoktak kibaszni másokkal az adminok. Szóval volt még ilyen kicseszés. Meg a másik dolog, hogy Dominiknak el akarták lopni a kariát. Igaz, Dominik? Ja. Nos, ez egy eléggé rossz dolog. Hát ha minden oké, akkor szerintem a skin berakásában ott fog velem szerepelni Dominik. Hát, lehet. Vagy egy külön kiadásban fogunk. De milyen lesz az a skines videószka? A skin? Majd én berakosgatom. Majd én rakosgatok be pár skint. De... az jó lesz. Jó. Reméljük sokan fogják megnézni a vidit. Remélem szerintem olyanok leszünk, mint hölgy. Szerintem olyanok leszünk, mint hölgy gyerekek. Mert? Ja. Csak lesz nekem egy Windows hetem, talán. Meg ha meg lesz a Fraps, egy újabb egy ilyen, ami veszi az asztalt normálisan, és a hangomat is, azzal talán meg tudom csinálni az összes gameplayt, amit akarok. Végül is
Aki már látta az oldalt, annak szerintem meg fog tetszeni egy idő után. Ja. Dominik, te láttad már az oldalt? Persze. De látottam is. Az milyen? Úgyhogy És milyen az oldal? nagyon szép. Én csináltam. Ügyes vagy. Én azt sem tudom, hogy kell csinálni. Én tudom. Azt is én mutattam meg. Igen, azt is már mutatta meg nekem. Én is nagyon elfelejtettem, hogy hol csináljuk őket. Nálunk süt a nap. Tényleg, hónap már meg lesz elvileg a Chase szerverünk. Konfigolok, persze. Ja. És admin leszel, én meg tulaj. Vagy én is tulaj. Ja, hát ha nekem nagyon mindegy. Hallod, vagy tulaj konfigos. De elvileg lehet, Alex arra gondolt, hogy az. Tulaj konfigos? Ja. Tudom. Aztán... Márk, Na, mi az? szerintem azt úgy kéne, hogy teszek be egy olyan plugint, hogy a nevetek elé ilyen kisbetűvel készen fogja kiírni, és ott lesz egy normális kiírás, és lesz egy olyan, hogy előtte, hogy vagy moderátor, vagy admin, vagy tulaj per konfigos, Az jó. vagy simán tulaj. Ez szerintem ezt a plugin be fogom tenni az alap. Nem tudom, most nem akarok személyesen kitérni az ilyen tárgyakra. Egy videóban pedig Smodosszal fogunk bearatni titeket a Minecraft titokzatos galériájába. Igaz? Smodosz, Aha, igen. Igaz. De beavatunk. úgy tud csinálni Minecraft szerver? Én? Aha. Nem, mert XP-n van. Ja, tényleg. XP-re meg nem lehet csinálni, mert nem hozza be. De az Alex XP-re? XP-re nem. De az én gépemre vagy az övére, és ő is szerepelhetne a videóból, valami szerveren, saját szerveren hülyeskedünk építeni. Ja, akkor itt lesz velünk. Alex, Mark. Ja, én már kérdeztem is tőle, hogy akar-e szerepelni. Azt mondta neki minden. Dominik is itt lesz. Szóval Mi? Megint nem hallom. én se. Halljátok? Én is ott leszek, ott lesz velük. Smodosz is. Meg minden. Akkor nem sokára búcsúzunk, így olyan 2 perc. Ja. Aztán megy fel YouTube-ra, meg Facebook. Hát Facebookon már nem posztolom. Mi? Facebookon már nem posztolom. Meg? A 4-et. Hát ott van a weboldal. A weboldalra feltölthetem. Nem? Vagy posztoljam ki még különbe? Halló, posztoljam ki még különbe is? Márk, Mi? még posztoljam ki különbe is? Nem, szerintem nem fogom. 1 perc, nem soká, 50 másodperc. Gyerekek, ez szerintem ez olyan lesz ez a videó. Király, de végül is röhöghetünk egy jót. Halljátok, csinálunk egy Hűlés 2 külön kiadást? Nekem most Olyan is van, a Hűlés külön kiadás első rész. de miért? Mi van a hülyék? Vagy elmentem matomba és ott. Ilyen buziságokról beszélgetünk. Hallod, ilyen hülyeségekről beszélgetünk. Jó. 10 másodperc. Nem. Jó. 6. Nem, Tehát akkor szerintem búcsúzunk, sziasztok. még nem. Most van 10 másodperc. Akkor most búcsúzunk. Na, Én előre is elköszönök, sziasztok. sziasztok!